Isten hozott mindenkit, Géci Gábor vagyok, és évek óta azzal foglalkozom, hogy próbáljam meg a tudományból kiszűrni a hibás tudásokat. Én elég sok ilyet találtam, és azt hittem, hogy egyedül vagyok, de hál' Istennek találtam egy társat ebbe a küzdelemben, Ország József professzor urat Belgiumból. Ő a vízgazdálkodással foglalkozik, illetve az ehhez kapcsolódó kérdésekkel, és ő is a hibás tudásokról fog beszélni, én pedig a gyógyítással, gyógyászattal, embergyógyászattal kapcsolatos hibás tudásokról, és akkor még meglátjuk, hogy vajon összevezetnek-e a szálak. Tehát ami a lényeg, hogy nem egy tudomány hibás. Tehát azt hittem először, hogy csak az orvostudománnyal van baj, ezért halnak meg az emberek olyan betegségekből, amiben nem kéne. Ezért van, hogy 300 000 euróba kerül egy rákgyógyítás ma Európába, miközben 1-2 eurós eszközökkel rendbe lehetne hozni. Tehát irdatlan gondok vannak. Most csak egy példát hadd mondjak, hogy látszódjon, hogy hova akarok eljutni. A feleségem mostában 3 szem gesztenyével mos. 3 szem vadgesztenyével, és ezt 3-szor tudja felhasználni. Tehát ez azt jelenti, hogy ehelyett a sok szemét helyett, amit megvetetnek velünk, a természet előállít egy élő eszközt ennek a számára. Ugyanez van a gyógyításban a piócával, és majd látni fogjuk, hogy ugyanez van a vízgazdálkodással is, tehát hogyha mindennek a központjába újra az életet helyeznénk, akkor rendbe jönnének a dolgaink. Tehát még egyszer vendégem Ország József professzor úr, és arra kérem, hogy akkor fejtse ki ezeket a dolgokat. Hát valóban a vízgazdálkodás is enyhén szólva nem csak Magyarországon, hanem külföldön is teljesen észszerűtlen, irracionális. Ugyanis, hogyha a jelenlegi paradigmákat, a jelenlegi alapelveket követnénk továbbiakban is, akkor valóra válik a szakembereknek az a jóslata, ami szerint háborút fognak a vízért folytatni. És ez még csak a kezdet tulajdonképpen. Egy helytelen vízgazdálkodás az élelmiszertermelést is igen komolyan veszélyezteti, és azt is beleértve, hogy a világ lakossága egyre erősebben, erőteljesebben növekszik, és a klímaváltozásokat is nagyon kedvezőtlen irányba befolyásolja. Megjegyzem, ez a háború már folyik, hisz a Száhel övezetnek, ugye a Szaharának a növekedése, ez most már eléggé felgyorsult, és elég nagy tömegeket nyom neki az őslakosságnak, nagy arab tömegeket, és ott nagyon komoly gondok vannak, és állandó háborús konfliktusok, ez várható itt Európában is nyilván. Így vár, és tehát ezek a konfliktusok nagy valószínűséggel, hogyha nincs paradigmaváltás, át fognak terjedni más földrészekre is. Mit értesz paradigmaváltáson? Azt, hogy tulajdonképpen a jelenlegi vízgazdálkodás néhány hatot számoltam össze, 6 alapelvnek engedelmeskedik. És de sajnos ezeket az alapelveket senki nem fogalmazta meg. Azt hiszem, tudtommal én vagyok az első, aki ezt megfogalmazta. Ennek ellenére tudva lévő és lehet követni azt, hogy ezt mindenki, a szakemberek is, de a környezetvédők is úgy követik, mint a birkák, a vezérgost, aki, hogyha a szakadékról leugrik, akkor az egész birkanyár leugrik. Tehát van 6 ki nem mondott, de teremtő gondolat, ugye, ami rossz irányba viszi az egészet. Rossz irányba viszi. Én ugyancsak 6-ot találtam érdekes módon a mai orvostudományban, úgyhogy majd akkor beszélünk erről is, de akkor légy szíves, fejtsd ki ezt a 6-ot pontról pontra, illetve a cáfolatát is. Hát tulajdonképpen a jelenlegi vízgazdálkodásnak az alaptételeit van egy alapgondolata. Az alapgondolat az, hogy minden a középpontban a közegészség védelme áll, ami hát tulajdonképpen tökéletesen érthető, amit az úgynevezett szanitáció, idegen szóval, tehát a egészségessé tétel, az szabályoz meg. Most a második alapgondolat, az benne van a 291/71-es Európai Víztörvényben, ami most is érvényben van, annak ellenére, hogy több mint 20 éve hozták ezt a törvényt.
az pedig így szól közvetlenül az első törvénycikk, hogy a környezetnek a városi szennyvízek kiöntéséből eredő károk ellen kell védeni. Tehát ennek a törvénynek a célja. Ami nagyon érdekes ezzel a törvénnyel kapcsolatban, az a tény, hogy ebben a törvényedben egyetlen szó nem esik a víztisztításról, csupán a vízkezelésről. Tehát tudni kell, hogy a víztisztítás a vízkezelésnek csupán egyetlen egyik műszaki megoldása, és a lehető legkevésbé hatásos, de a legdrágább. Tehát ezt követik. Tehát van ennek az egésznek egy filozófiai alapa, amit te is pontosan már említettél, ez egy emberközpontú felfogás. Tehát nem az életközpontú felfogás, hanem emberközpontú felfogás. Tehát minden az ember kényelmét szolgálja. Vagyis az ember kiemeli az élővilágból, és így válik az ember beteggé. Tudnélik, a fenntartható vízkezelés, a fenntartható vízgazdálkodás célja pontosan az élővilág felélesztése, a bioszféra felélesztése. Egy egészséges bioszférában az ember is egészséges. Jó, akkor most mondok egy érdekes dolgot a rákról. A rák az egyszerűen arról szól, hogy bizonyos sejtek, sejtcsoportok elszigetelődnek, megszűnik az egymás közti kommunikáció, és megszűnik a bőrkabáttal való kommunikáció. Tehát ugye erről van szó, tehát az ember kiveszi magát a környezetéből, akkor rákossá válik. Egy társadalom is rákossá tud válni, hogyha elszigetelődik a környezetétől. És itt jön be a városok szerepe, erről majd még fogunk beszélni, de akkor parancsolj, folytasd. Hát igen, és mondjuk szerencsére, amit mondtam az előbb, ennek az ellenkezője is igaz. Tehát abban a pillanatban, amikor szemléletváltás létrejön, akkor, hogy úgy mondjam, az emberiség egy másik útra terelődik, és kevesebb, mint 2 nemzedék lefolyása alatt, tehát kevesebb, mint 50 év alatt, az emberiség ezekkel az új alapelvekkel tökéletesen ki tud lábolni a jelenlegi vízproblémákból, a legsúlyosabb vízproblémákból is, és még egy növekvő létszámú emberiséget is egész helyesen és korrekt módon tud táplálni. Tehát egy fenntartható mezőgazdaság is, mondhatnám, hogy automatikusan létrejön. És ennek az egyik, elnézést kérek, és ennek az egyik következménye, nagyon érdekes, a klímaváltozások megfékezése és valószínű megállítása. Most erről még külön lehetne beszélni, de hát ez erről. Egyetlen egy kérdésem van, hogy a nézők is értsék, az apropó az a mai napnak az apropója, hogy tegnap a Francia Intézetben volt egy nagyon sikeres előadás. Ez csak úgy mondom, hogy jellemző. Itt volt az UNESCO-nak a vízvilágkongresszusa, természetesen Jóska bátyánkat nem hívták meg, holott tud róla a kormány hivatalos módon, magyar, francia és angol. Magyar francia és az belga. Magyar, de az átirat, amit csinálta a minisztériumban, több nyelven megkapta. Igen. Ezt a vidékfejlesztési minisztérium. Én föltettem egy olyan kérdést, mert azért volt ott a félig meddig politikához tartozó ember is, hogy lehet az, hogy én egy tanyán, az egybites kanócomon, az interneten keresztül fel tudom venni a kapcsolatot Jóska bátyámmal, és megtaláljuk egymást, és nekik erre intézményrendszerük van, fizetett embereik vannak, akadémiánk van, vízügyi tudományos kutatóintézetünk van, és nem foglalkoznak ezek a dolgokkal azok az emberek, akiknek a dolga lenne. Na ez csak egy ilyen kitérő, amit... Igen, azonnal válaszolhatok. Igen, parancsolj. Ugyanis ez 2011. októberétől a Vidékfejlesztési Minisztériumnak több beadványt adtam, amiben pontosan leírtam vízgazdarendszert, és azt is jeleztem, hogy a vízgazdarendszer fokozatos bevezetésével Magyarországon 1000 milliárd forintos nagyságú költség megtakarítást lehetne eszközölni a vízgazdálkodásra. És akkor spórolnak a pedagógusokon, spórolnak az orvosokon csicsókát, miközben 1000 milliárdokat temetünk be a föld alá fölöslegesen. Na, ez a felelősség. Környezet rombolásra.
Igen, de a pénz szempontjából fölöslegesen. Teljesen fölöslegesen. Na most nekem egy olyan kérdésem lett volna, hogy ez a két generáció, ez az 50 év hogy jött ki, vagy miből gondolt, hogy körülbelül ennyi kell, aztán majd megkérdem, hogy miért. Csupán hogy úgy mondjam, nem pontos felmérés, hanem úgy megsatszoltam. Ugyanis körülbelül ennyi idő kellett, hogy a földeknek humusztartalmának a 90%-át a korszerűnek minősített vegyi mezőgazdaság felélje. És ahhoz, hogy ezt a humusztartalmat vissza tudjuk állítani, vagy a termőtalajokat fel tudjuk éleszteni, ahhoz körülbelül ugyanennyi idő kell. De ehhez szükséges az összes rendelkezésre álló állati és növényi eredetű biotömeg, tehát a zöld tömeget mozgósítani. Egészen másként, és a vizet is másként kell kezelni. Ezt azért kérdeztem, mert nagyon érdekesen összecseng a 40 évi sivatagi kóborlással a dolog. Ugye mindenkibe felmerül, minden értelmesen gondolkodó emberbe, ez már nagyon ritka állatfaj, felmerül, hogy mit keresett Mózes népével 40 évig egy olyan sivatagba, amit gyakorlatilag egy hét alatt gyalog át lehet lábalni. Na most 40 év azért kell, mert ez körülbelül 2 generáció volt abban az időben, tehát 2 generáció nem találkozik a természeti mintákkal, nem találkozik a teremtővel, és amivel találkozik az az, hogy vagy befogod a pofádat és kapsz vízadagot, vagy pedig nem kapsz. Tehát a hatalom direktbe belép az életbe, az Isten kilép az életből, és ez egy irányítható tömeggé válik. Na most körülbelül itt kezdett el terjedni a vírus. A vírus az a városok létrehozása, a vírus az a elszigetelődés a teremtőtől és egymástól, úgyhogy ez nagyon érdekesen összefügg ez a két dolog. Én egyébként azt hiszem, hogy 50 évnél ez rövidebben megvalósítható, ez egy olyan megfigyelés alapján mondom, hogyha van egy jó gyógymód az embernél, az körülbelül tehát hogyha 10 éve beteg, akkor körülbelül 1 év alatt lehet visszaállítani az állapotát. Tehát mi úgy szoktunk ezekről beszélni, hogy körülbelül 1/10 alatt. Tehát a betegség létrejöttétől számított idő 1/10 alatt lehet egészségessé tenni. Tehát ez azt jelenti, hogy azért hál' Istennek ez egy talán egy Én 5-10 erre azt év lesz. értem, hogy ha előre ezt elindítjuk, ezt a rendszert, akkor nagyon gyorsan, tehát 5-6 év múlva is már nagyon komoly eredményeket tudunk érni, tehát szemléletes eredményeket tudnánk már produkálni, elérni. Viszont a klímaváltozások, ezt is beleírtam, a klímaváltozások megfékezésére, ott azért a 18. század végén indultak el a klímaváltozások az ipari forradalommal, ott már egy komolyabb, tehát valamivel hosszabb időre van szó, de hát ez egy külön előadást megérdemeltne, hogy tulajdonképpen mi is az élővilágnak, a bioszférának a szerepe a légkörnek a kialakításában, és az emberekben csak egy nagyon hőmérséklet szabályozásban, meg mindenben. Hát, tehát maga az élet csinálja ezeket a dolgokat. Pontosan, tehát az és ezért kéne mindennek a központjában az életnek lenni. Igen, tehát nem annak, hogy most megpróbálok mesterségesen dolgokat. Ez ugyanazt csináljuk a Földdel, mint amit az embergyógyításban. Elrontunk egy élő rendszert, és akkor megpróbáljuk mesterséges rendszerekkel. Ugye levágják a lábamat, és akkor kapok egy frankó műlábat. Tehát vissza kéne térni az élet központú szemlélethez, és akkor kérlek, hogy folytassd a téziseket. Tehát az emberközpontú rendszerben vagyunk, és az emberközpontú rendszerben tulajdonképpen hát óriási hibákat követünk, tudnélik, az alapelvek, a paradigmák hibásak. Úgyhogy, hogyha most sorba vesszük, tehát 6 paradigmát tudtam eddig meghatározni, amit tudtommal mondom, senki sem fogalmazott meg. Hát az első paradigma az úgy szól, hogy a környezetünk védelmére a szennyvizet hatásosan kell tisztítani. A cél a befogadó közegbe a lehető legtisztább víz kiöntése. Ezzel úgy szólván mindenki egyetért, tudnék azt mondják, hogy addig, amíg a szennyvizet kiöntik a folyóba, a folyó szennyezetté válik, tehát ha tisztított vizet öntünk ki, akkor minden rendben van.
Hát tulajdonképpen ennek pontosan az ellenkezője az igaz, de erre még rátérünk. A második alapelv az, hogy a begyűjtés és kezelésére a fekete fekáliás és a szürke szappanos vizet együtt kell begyűjteni. És a tisztított víz élővizekből való kiöntését előnybe helyezzük. Hát, mindenki tudja, hogy a víztisztító állomások úgy szólván minden alkalommal a vizet élővizekbe, a tisztított vizet élővizekbe, de a tisztított víz nem tiszta víz, ezt is tulajdonképpen jó tudni. Igen, már vannak azért botrányok a gyógyszermaradékok miatt, egyebek miatt, amik hát a visszakerülnek az ivóvízbázisokba. Jelen pillanatban nincsen egyetlen szennyvíztisztító technológia, ami ezeket a gyógyászati szereket, gyógyszermaradékokat, már tonna számra öntenek ki a vizelettel és a fekáliával, a szennyvízbe ki tudja vonni. Tehát erről van szó. Ezzel szemben, amikor áttérünk az új alapelvekre, akkor ez egyszerűen eltűnik, mint hogyha nem is létezne. Most a harmadik alapelv szerint a szakemberek számára a városi szennyvíz összetétele egy törvénybe iktatott érték, ami dogmává merevedett, és ezt úgy hívják, hogy lakós egyenérték. Ezzel... Ez olyan, mint az egészséges vérnyomás, ami megint csak pontosan erről van szó. 10 évestől a 100 évesig, ugye ez a megint csak egy hibásan megállapított érték. A párhuzam nagyon szembeötlő. De tudod, az érdekes, hogy ez 20 évvel ezelőtti tankönyvekben még úgy szerepelt a normális vérnyomás, hogy 100 plusz ahány éves vagy. Tehát 120 évesen igen. 120 a vérnyomásod, és ezt adták meg mindenkinek. Igen. És ugye, 60 évesen pedig már mehet jócskán föl, akár 180-ra fölmehet. Tehát ez is egy röhely, hogy egyszerűen megadnak egy hibás, de ugye ez van a Ringer oldattal, nagyon sok mindent megváltoztattak, tehát megadnak egy hibás paramétert, és akkor gyógyszeresen hozzátuningolják a lakosságot. Itt ugye az van, megadnak egy hibás paramétert, és az így van. És ezzel tulajdonképpen lesöpörték az összes a szennyezést megelőző megoldásokat, még sokkal olcsóbb. Tehát az a víz a legolcsóbb, amit nem szennyeztünk be. Hát igen, és az a vérnyomás a legjobb, amit a szervezet állít be. Pontosan, mint a láz is. Ugye a láz a szervezet védekezése, és most nagyban hirdetik a televízióban a láz ellenes gyógyszereket. Erről majd beszélünk a 6 pontnál, mert nekem is van 6 pontom, nem úszod meg. Most a negyedik alapelv a fekáliás vész elleni küzdelem, amit a szanitáció szó fejez ki, és a higiénikus ideológia. Hát ez talán a jelenlegi mondjuk hibás tudásnak a teteje. Úgy mondjuk itt az egészséget, itt az egészség is közben. A fekáliás vész korunk mumusa. Ez a higiénikus felfogás tulajdonképpen nem tudomány, egy ideológia. Pasteurnek egyre többen kérdőjelezik meg a munkásságát. Az ő korában érdekes, mert nem volt ez ilyen triviális, hogy Pasteur, tehát volt hogy csak Pasteur, tehát voltak ellenfelei, akiket szépen lesöpörtek, elhallgattattak, stb. Így van. Azért nőttek fel úgy gyerekek, hogy a tárgyadomba rohangáztak mezitláb meg, és érdekes módon nem voltak ilyen fekália vészes problémák. Igen. Most én megjegyzem azt, hogy Pasteur közvetlenül a halála előtt, mondhatnám a halálos ágyán, visszavonta ezeket, és azt mondta, hogy hazudtunk éjjel-nappal, ugye? Hát igen, és azt mondta, hogy le microbe n'est rien, azt mondta a franciául, le microbe n'est rien, le terrain est tout, és a mikróba semmit sem jelent, minden a táptalaj. Tehát ő is megértette élete végén. Most, hogy ez hogy történt pontosan, azt nem tudjuk, de tény az, hogy ebből dogmát csináltak. Egyébként érdekes ez a fekáliavész. Én, amikor elkezdtem Erdélybe járni, Segesváron még nyílt, ugye a Fellegvárban, meg az alsóváros, amit azóta elbontottak, ott még nyílt szennyvíz csatornák voltak, és ott folyt a szar végig a macskakövesnek az oldalán. Igen. Tehát ezt azért mondom, hogy ott folyt, mert itt van a probléma. Tehát ott már, tehát onnan jön ez a vész, hogy összekeverik vízzel. Pontosan. Hát igen. Ez egy nagy hiba.
Vagy hiba. Igen. Tehát ezt azért mondom, mert ezt falun soha nem csinálták. Tehát olyan parasztember, aki a saját ivóvizébe beleszarna, olyan nem volt. Ez a mai kornak a vívmánya. Pontosan, ez durván mondva, de így van. Ez pontosan. Most térjünk az 5. alapelvre. A mezőgazdasági termelés fenntartására a talajba elegendő megfelelő mennyiségű tápelemet, nitrogént, foszfort, káliumot, kalciumot, magnéziumot, stb. Belevinni. Igen, tehát ez a mezőgazdaságnak az alap, ez az infúzió. Pontosan erről van szó. Hát ez a mai korszerűnek minősített, de környezetromboló mezőgazdaságnak az alapelve. Tehát haldoklik a föld, adjunk neki infúziót. Tehát a földek, a jelenlegi földek úgy viselkednek, mint az infúzióval életben tartott halálos betegek. Erről van szó. De ez ennél is súlyosabb, ugyanis a talajok eltűnnek, erózióval eltűnnek. Tehát amikor a humusz eltűnik a talajokból, akkor az eső és a csapadékok és a szél a talajokat egyszerűen eltüntetik. Így van, hát nekem ez volt az első nagy gondolkodásbeli pofon az életemben, amikor rájöttem erre, hogy a sivatagot az ember csinálja. Tehát ugye a talajok az a földanyának a bőre. Igen. Tehát ha valahol nincs bőr, az azt jelenti, hogy valami kórokozó, azt elpusztította, valami sérülés elpusztította, igen. És amikor ezzel előjöttem 30 évvel ezelőtt, igen. Akkor keményen letaknyosoztak az akadémián, meg még csúnyábbakat is mondtak, de ezt csak azért mondom, hogy ez is egy hibás gondolkodás. Tehát nem veszük észre, hogyha így folytatjuk tovább, akkor ugyanarra a sorsra jutunk, mint az úgynevezett magas civilizációk. Tehát most azt nevezzük magas civilizációnak, aki elpusztította a környezetét. Mezopotámia, Nílus mente, Római Birodalom, stb. Ezek vannak piedesztálra rakva, hogy ilyennek kell lenni. Már az ókori görögök is, már a rómaiak is, már az ókori egyiptomiak, szóval ez egy őrület. A történelem tudományos hibás. Így van, hát ez borzalmas. Tehát én a te téziseiden is azt látom, hogy gyakorlatilag ha mindent megfordítasz, ami ma alaptézis, kb. Akkor állnak helyére a dolgok. Majd beszélünk igen. Erről, hogy ugye ez van az orvostudományban. A fejére állított világ. Fejére állított világ. Hát, tulajdonképpen a humusznak a jelentősége igen nagy. Hát Karthágót veszem alapul, tehát csak egy példa, nagyon sok ilyen példa van. Karthágó a római birodalom vineje, amikor Hannibál is volt, és végül Karthágót a rómaiak lerombolták. Hát Karthágó igen jó termőföldekkel, sőt erdőkkel volt körülvéve. És a rómaiak pontosan azért támadták meg Karthágót, mert a Róma környékén a termőföldeket már kizsigerelték, és erre szükség volt. Ma órákat kell a sivatagban gépkocsival menni, terepjáróval, hogy a romokat megtekinthessük. Tehát azt is sivataggá tették. Most rátérhetünk talán a 6. és utolsó alapelvre, ami nem a szennyvízre vonatkozik, sem a mezőgazdaságra, hanem az ivóvízellátásra. Az pedig a következő, hogy minden háztartási felhasználásra lehetőleg az ivóvíz szabványoknak megfelelő ivóvíz használatát javasolják. És előnyben részesítik a központosított vízelosztást. Igen. Tehát ez a jelenlegi paradigma. Ennek volt a példája az a tegnapi hölgy, aki fölállt valami vízműves hölgy, hogy micsoda őrület ez, hogy ezeket a óriási vízfolyasztású parkokat ivóvízzel öntözzük például a városba, és akkor fölállt egy ilyen műszaki zseni, hogy hát ez ugye 2 vízhálózatnak a kialakítása, hát az egy lehetetlen feladat. Hát most csak a józan paraszt ész, hogy van egy gödör, és 1 csövet rakok bele, vagy 2 csövet rakok bele, mert meg lehetne azért csinálni. Meg lehet csinálni, de nem is kell. Erre még azon kívül, tehát még erre nincs is szükség. Tehát egy vízhálózat elegendő, de hát erre majd még visszatérünk. De most tényleg józan paraszt észel, ha csak azt csinálom, hogy az esővíz gyűjtőrendszert, amit egy útnál így is létre kell hozni, csinálok zsompokat bele, és onnan öntözök. Tehát... Igen. Jó, hát az a helyzet, hogy hát tulajdonképpen
minden a feje tetejére van állítva. És most azt hiszem, hogy rátérhetünk talán a fenntartható vízgazdálkodásnak az alapgondolatára is. Itt is, mint a másiknál, hol van egy alapgondolat, a másiknál a szanitáció. Most itt egészen más. Tehát a fenntartható vízgazdálkodás, amit egy rendszerbe foglaltam, és azt elneveztem vízgazdának. Tudnélik, ebben a rendszerben úgy kezeljük a vizet, mint a jó házigazda vagy háziasszony a család vagyonát. És akkor egészen másként állunk ehhez a kérdéshez. Mint ahogy régen kezelték, ugye az emberek, a közösségek, igen, a foggazdálkodással. Igen. Tehát régen nem voltak vízproblémák, hát ilyen, ez nem létezett. Szóval jó, most másnapra tartozik, ha talán a kényelem sem volt olyan, hogyha már ragaszkodunk a kényelemhez, de a vízgazda rendszerben, úgy mondjam, a jelenlegi kényelem megmarad. Tehát vízzel még nem is kell spórolni, mint ahogy most. Igen. Tehát erről van szó. Most az alapgondolat, tehát az, hogy a szennyvíz, és itt egy nagyon érdekes dolgot szeretném előjáróba megmondani azt, hogy a jelenlegi vízgazdálkodás egy egydimenziós egydimenziós tevékenység. Vagyis a föld alatti vagy felszíni vízkészletekből kiemeljük a vizet, azt megfelelő kezelés után, fertőtlenítés után csővezetéken szétosztjuk, tehát egy csővezetéken, egy dimenzióban vagyunk, ott elkerül a fogyasztóhoz, és használat után ez egy az egybe egy másik csőbe belefolyik, onnan pedig a szennyvíztisztító állomásra, szennyvíztisztító állomásból pedig közvetlenül a folyóba. Most közben szennyvíziszap keletkezik, tehát ez egy másik kérdés, de itt egy egydimenziós, tehát ez valahogy így néz ki. Igen. Csőlátás, ezt hívják csőlátásnak. Holott a természet egy háromdimenziós térben dolgozik, és a háromdimenziós térben nagyon komoly összefüggések, és pontosan a fenntartható vízgazdálkodás alapgondolata az az, hogy a szennyvízkezelés, az ivóvízellátás, az vízellátás általában, az energiatermelés és a élelmiszertermelés, valamint a klímaváltozások egymással nagyon szorosan összefüggenek. Ezeket nem lehet szétválasztani. Pont ez a baj a tudománnyal, hogy miután maga a tudomány szétválogat, eleve szakterületek vannak, a szakterületek belül alterületek, és akkor azzal foglalkozik a tudósok egy csoport, hogy bolha lábán hogy állnak a lábszőrök. Pontosan. Tehát ez ugyanaz, hogy egyszerűen nem bírnak közös szemléletbe. Hát, ha külön egyetemen képzik mondjuk az agrárszakembereket, a vízügyeseket, tehát az esély nincs és remény nincs arra, hogy ezek egymásra találjanak. Jelen pillanatban nincs. Tudnélik, azokat a tudósokat, és ezt nagyon jól ismerem ezt a problémát, azokat a tudósokat, akik széles látókört akarnak kialakítani, azt egyszerűen nem veszik komolyan. Nem specialista. Ezek a déli bábosok, ezt úgy hívják például a nyelvészetben, történelemben, ezek a déli bábosok. Tehát pontosan. Természettudományban ezek a sarlatánok. Hát engem is ennek ködevőnek engem is, úgy persze. Hát akkor egy helyre kerültünk. Nem véletlen, hogy most egy asztalnál ülünk. Na most a cél is egészen más. Tehát, amint mondtam, a jelen pillanatban a cél a szanitáció. A cél itt nem az. Itt a cél az élővilág, a bioszféra felélesztése. Tudnék, az ember most már az élővilágot igen komolyan szétrombolta. És az ember is beteggé vált. Pontosan az élővilág szétrombolása milyen más miatt. Cél, hogy mindent kiírtani, mindent kórokozót kiírtani, vagy az életet szolgálni pontosan. Ezzel a cselekedetünkkel és ezzel a rendszerrel is. Igen. Itt van a szemléletbeli alapkülönbség. Igen, és a filozófiája is más. Tehát itt most már nem emberközpontú, hanem életközpontú. Igen, de ha megnézed az előzőt, ugye a szanitációval, ami fertőtlenítést jelent általában kiölni dolgokat, tehát van egy döntés, az életet szolgálod, vagy a halált. És tulajdonképpen mindenben, látni fogjuk a gyógyításnál, mindenben ez az alapkérdés, hogy az életet szolgálod, vagy a halált. Hát nyilvánvaló. Tehát a vízgazdálkodásban is tulajdonképpen az életet kell szolgálni. És akkor most rátérhetünk tulajdonképpen ezekre a paradigmákra, az új paradigmákra, amelyek
hogyha összehasonlítjuk a régieket az újjal, észrevetjük, hogy mindegyik egy az egybe merő, de merő ellentétben vannak. Hát akkor térjünk az első alapelvre, ami nagyon érdekes, hogy a fekete, fekáliás és a szürke szappanos vizeket külön kell begyűjteni, és összetételük szerint megfelelően kezelni. Ezek a vizek csak összekeverés után válnak hulladékká, és még hozzátenném, tisztítás után válnak veszélyes hulladékká. Tehát külön-külön kezelve igen. Ezek a nyersanyagok, erőforrások. Nyersanyagok és erőforrások. Így van, tehát ez tulajdonképpen olyan, mint a szelektív hulladékgyűjtés. Tehát amíg összekeverem a szemetet, meg a mérgeket, meg az elemeket, és lerakom lehetőleg valami vízbázis közelébe, addig méreg. Hogyha összeszedem külön a PET palackot, külön a alumíniumot, külön a vasat, akkor az nyersanyag lesz. Tehát visszakerül, nagyon fontos, ez azért fontos, mert ez megint egy szemléletbeli hülyesége a mai embernek, hogy tulajdonképpen szemét nincs a világban. Tehát az a szemét, ami kikerül egy körforgásból, és nincs a helyén a teremtésben. Pontosan. Tehát ez azért jó, nekem azért tetszett elsőre, mert ugye az ember ilyen hatalmas körfolyamatokat szakít meg azzal, hogy elszigetelődik ezektől a rendszerektől. És ha ezeket a körfolyamatokat helyreállítjuk, akkor az maga a hazatalálás. Az maga az, hogy visszataláljuk a teremtésbe, és visszataláljuk a teremtőmhöz. Igen, tehát ez a rendszer így működik. Így van. Na most a második alapelv is tulajdonképpen a fekáliás vizekről szól, és az pedig a következő, hogy a fekete vizet, vagyis a fekáliás vizet, vagy állati ürüléket tartalmazó vizet, ilyen például a hígtrágya, tisztítási folyamatnak alávetni, természetes vizekbe kiönteni, talajra szétszórni, vagy abba beszivárogtatni, szigorúan tilos. Ellentétben mi a mai gyakorlat, ugyebár nyomják ki az emberi szart, nyomják ki az állati trágyát, nyomják ki nyersen a földbe, ahol még a maradék humuszt is kiégeti a földbe. Igen, tehát tulajdonképpen... És ez a zöld ma. Igen. Tehát tulajdonképpen ezeket a vizeket, tehát hogyha ilyen vizeket városokban feltétlenül termelnek, most ezeket a vizeket cellulóz szénben gazdag és cellulózban gazdag vegyületekkel, illetve zöld biotömeggel kezelni kell. És akkor már is minden a helyére kerül. Tehát magyarul ugye azt csináljuk, ezek magas nitrogén tartalmú vizek, tehát most a fekáliás vizekről van szó, és foszfor tartalmú, tehát ehhez szenet kell adni, ugye, hogy pontosan, közömbösítse az ember. Tehát erre jó a papír, bármi, amiben cellulóz van, tehát minden. Pontosan, amit ma elégetnek, ugye, és épp ma adtak át Pécsen egy bioerőművet. Szóval ez őrület, hogy öko-bio-enviro ma a legnagyobb kártevést a környezetvédelmi szakemberek csinálják. Tehát az, hogy hihetetlen mennyiségű szalmabálát, kukoricacsutkát, stb., amit a földtől lopunk el, ebből lenne a humusz. Pontosan. Ezt ellopjuk a földről, és elégetjük. Élőből élettelen csinálunk. Megint, ugye, ennek is az a központja, hogy válasz. Gyilkolsz, vagy az életet táplálod? Igen, hát tulajdonképpen a biogáztermelés, a bioüzemanyagoknak a termelése, a pelletégetés és villamos energia termelése zöld energiából, ez öngyilkos tevékenység. Öngyilkos. Na de most ugye ezt preferálja az EU, kötelezve vagyunk, hogy mit tudom, hány százalékát az energiát megújuló. Tehát most az a megújuló, hogy egész erdőket tarolnak le, lábon, kamionon viszik iszonyú környezetszennyezéssel, gázolajjal, stb. Az erőművekbe, ott jó-rossz hatásfokkal elégetik, majd iszonyú hálózati veszteségek árán visszajön az áram hozzám, amivel fűtök. Szóval ez a kabaré szintén. Tehát ahelyett, hogy a sparhertre ráraknék két ilyen kis csutkát, azt elvolnák vele egyet. Igen, tulajdonképpen ez
Na de ez ma az öko-bio-enviro, érted? Szóval ezért zavarnak egyre jobban a környezetvédők engem, megmondom őszintén, mert nagyon, tehát ma a legtöbb kárt tulajdonképpen ők teszik. Hát igen, és engem sem szeretnek a környezetvédők. Jó van, akkor még egy közös pont. Jó, hát igen. És a harmadik alapelv szerint a fekete víz kezelésének az elsődleges célja nem a fekáliás vészel nélkül. Hát természetesen beszéltél erről, hogy a gyermekek, akik pontosan a trágyával kapcsolatban voltak, jobb egészségben vannak, és ez nem véletlen. Nem régen vettem részt egy francia orvos előadásán Belgiumban, aki kifejtette, tehát engem ugyan egyáltalán nem legett, de a közönséget nagyon meglepte, és azt mondta, egy gyermek immunrendszere életének az első 3 évében alakul ki. Méghozzá a környezetében lévő kórokozó baktériumok és vírusok jelenlétével. Tehát ezeknek a kórokozóknak a jelenléte szükséges ahhoz, hogy az immunrendszer kialakuljon. Ez így van. Na most mondok egy még durvábbat. Ugye mindenütt van ez a nagy vita, hogy otthon szülés vagy kórházba szülés. Ha otthon a disznóolba szülsz, akkor is kevesebb kárt okozol a gyereknek, mint a kórházba. Ugyanis az otthoni környezetet az anya, azt már felmérte, az ellen már megvannak az immunválaszai. Tehát ott mindent ismer, ha ebbe a környezetbe szül, akkor gyakorlatilag nincs kockázata a fertőzésnek. Ellenben, ha bemegy egy kórházba, ott találkozik ezekkel a hihetetlenül feljavított, feltuningolt kórokozókkal, amit már penicillintől kezdve mindent tesznek, az összes ellenük kifejlesztett gyógyszert már eszik, akkor azzal nem tud mit csinálni. És ezért vált, hogy Miskolca is meghalt most tucat számra szerencsétlen újszülöttek. Hát ez emiatt van. Elég egy ilyen kórokozó, és kész. Hát pontosan. Szóval ennyit a kórokozókról. Pontosan. Akkor ezt is megtárgyaltuk. Ez egy hibás cél. Tehát nem a fekáliás vész ellen küzdünk az új rendszerben, hanem a talajok felélesztése, az a cél. Tehát megint az életért, és nem a kórokozók ellen. Tehát nem a halált akarjuk, hanem az életet. Nagyon érdekes, hogy amikor szakemberekkel Belgiumban és Franciaországban erről beszélek, akkor azt mondják, hát jó, rendben van, de hát a jelenlegi szennyvíztisztítás és a szennyvíz iszappal, amit elvileg visszavisznek a termőtalajok, hát ezek a tápelemek visszakerülnek, tehát igen. És lerombolva. De már lerombolna. És pontosan erről szól ennek az alapelvnek a második része, ami talán még ennél is fontosabb. A tápelemek mennyiségének kisebb a jelentősége, mint azoknak az elemeknek a humuszképző anyagok molekula szerkezeteiben elfoglalt helye. Itt megint egy alapelvről van szó, ez az alapelv pedig az, hogy minden, ami egész, minden, ami kerek, minden, ami együtt van, az jó, az egészséges, hát mondja magyarul, egészséges. Na most minden, ami törmelék, ami rombolt, gondolja szabad gyökökre. Hát az is, igen. Az mérgez. Hát tehát tulajdonképpen az összes méreg, ha megnézed, ezek rombolt molekulák. Hát a szennyvíztisztítás és rombolás. És erről van szó, ezért lesz belőle méreg. Hát tehát a szennyvíz iszap az ugye az a méreg, hát nézd meg, benne vannak a gyógyszermaradékok, benne vannak a baktériumok, minden benne van, ami benne lett. Most itt azért én kinyitnék egy zárójelet még hozzá. Az a helyzet, hogy még a szakemberek is tulajdonképpen nem fedezték fel, hogy keletkezik a humusz. Az a tévhit van mezőgazdasági körökben, hogy a komposzt készítés közben az anyagok leépülnek, és azokból keletkezik a humusz. Ez egyáltalán nem így van. Tehát amikor a növényi biotömeget összekeverjük az állati eredetű biotömeggel, akkor a növényekben a cellulóz ilyen fonalszerű polimer molekulák formájában van létre. Tehát ilyen hosszú, nagyon hosszú, hatalmas molekulák ezek. Most ezekre a szénben gazdag láncokra épülnek rá a fekáliából és a vizeletből származó fehérjeszerű nitrogénben és foszforban gazdag anyagok, amelyek, mikor ráépülnek, a különböző
különböző cellulóz fonalakat egybe kötik, egybefonják, és egy térben kialakul egy térrács. Most ez a térrács Egy szivacs. úgy működik, mint egy hatalmas szivacs, illetve mikroszkopikus értelemben méve. Na, de Jóska, ez megint véletlenül alakul ki, érted? Szóval érted? Tehát maga az élet előkészíti az élet számára a dolgokat. Hát Tehát nyilvánvaló. ez hihetetlen. Hát nyilvánvaló. De még molekuláris Én szinten beszéltem is olyan szerint. kertésszel ott Belgiumban, aki azt mondta, hogy a komposzt amikor komposztot készítünk, akkor egy organizmust hozunk létre. Egy szuperorganizmus. Ez tökéletesen így van. Egy organizmust hozunk létre, vagyis ott egy szintézis van. Tehát nem leépítés. Persze. Leépítés csak egy Csak nagyon amennyire kevés. muszáj. Amennyire muszáj, és megmondom, hogy mi a leépítés a komposztkészítést közben, amikor azok a baktériumok, amelyek ezt a munkát elvégzik, de nem csak baktériumok, hanem gombák is, és giliszták, stb. Tehát ezeknek az élet funkcióinknak a fenntartására energiára van szükség. Tehát a cellulóznak egy kicsi részét, de nagyon kis részét tehát baktériumok elégetik, és igen nagy mennyiségű hőenergia szabadul fel. Igen. Ez a másik, ami nagyon tetszett nekem, ugye, hogy ilyen energiaárak mellett a saját fekáliánkkal, meg a környékből beszerzett állati trágyával, meg egy kis fatörekkel, meg egy kis levéllel, stb. Fűteni lehet. Igen, majd erre még visszatérünk. Tehát tulajdonképpen ezen alapul. És ugye, hogyha termodinamikai szempontból nézzük az egészet, a szennyvíztisztítás egy óriási entrópia növelő folyamat. Vagyis az entrópia tulajdonképpen a rendetlenséget. Tehát egy rendetlen rendszert teremtünk molekula szinten. Tehát magyarul egy rendezett teremtésbe az ember nem, hogy tovább növelni a rendezettséget, mint a régi tájhasználattal a foggazdálkodás, a szállóerdészet, hanem rombolja, rendetlenséget csinál, a káosz felé viszi a rendszert. Igen. Így van. Tehát tulajdonképpen a régi rendszerben a víztisztítás az entrópiát növeli, tehát a rendetlenséget növeli, az új rendszerben a komposztképzítés szintézis, ott pedig az entrópia csökkenti, ott van a negentrópia. Így van. Hát, tehát megint csak az a döntés, hogy élet vagy halál, káosz vagy rend. Egy az egész. Tehát, és az élet nagyon sok energiát termel, amint majd látni fogjuk a komposztkazánokkal. Most mi a negyedik alapelv? Az a szürke vízzel foglalkozik, eddig ugye a fekáliás vízzel foglalkoztunk. A szürke víz egy értékes erőforrás, tehát ez a szappanos víz. Így van, tehát szappanos, a takarítóvizek, a felmosóliak, tehát minden, amiben nincs fekália, de mosogatógép. Igen, ez piszkos vizek, piszkos vizek, de attól függetlenül ez egy erőforrás, amit a föld alatti vízkészletek feltöltésére is fel lehet használni, nem hogy lehet, hanem kell is. Meséld már, hogy kezdtél ezzel foglalkozni, mert nekem elmesélted annak idején pár éve a laboros kísérletet. Nagyon érdekes, a laboratóriumban a szürke víz kezelésével foglalkoztunk, és az egyik technikus egy szürke víz mintát csak úgy félretett egy vödörben, a laboratóriumnak egy külső részébe, egy erkélyre félretett, tehát ki volt téve a napfénynek, az esőnek, mindennek. És ott felejtette. És akkor én kerestem azt a mintát, mert az egy bizonyos helyről jött, hogy elemezzük és kísérletezzünk vele, és akkor végül a technikus behozta, és akkor megnéztem, kristálytiszta volt. Tehát ez a szürke víz, ez a szappanos víz, amit egy vödörbe kitettünk körülbelül, akkor eltelt körülbelül jó hét, tehát 7-8 nap ilyen formán, de ha kitettük a szabad levegőre, ott magától letisztult. Ahhoz sem növény nem kellett, növényi víztisztítás, és semmi bonyolult rendszer, ez magától tudni, a víz az élő és az élettelen között van. Határán, félút van. Majdnem élő. Ami azt jelenti, hogy az víz önmagát tisztítja. Persze, hogyha túlterheljük, akkor végül ő is
Döbbenetes kísérletek vannak a vízről, ami nem közismert. Például a víznek memóriája van, emlékezete van. Tehát, hogyha egy pohár vizet fölforral az ember, visszaüti szobahőmérsékletre, illetve lefagyassza és visszafűti szobahőmérsékletre, a két pohár víz között jól mérhető különbségek vannak vezetőképességben, pH-ban, stb. Szóval ez azért döbbenetes, ez nem egy triviális dolog. Igen. Mert ez már az élő rendszereknek az egyik viselkedését mutatja. Most ezzel kapcsolatban, pontosan, tehát a víznek a memóriájával kapcsolatban Franciaországban láttam egy nagyon érdekes kísérletet az ultraibolya sugarakkal való fertőtlenítéssel. Tehát vettek egy vízmintát, ivóvízminta volt, amit besugároztak, hogy a baktériumokat megöljék vele. A vízmintát kétfelé osztották, illetve besugározták, és akkor vettek egy ugyanabból a vízből egy második mintát, ami nem volt besugározva, és így ilyen szép vázába mind a kettőt beleöntötték, az egyik a besugárzott, a másik a nem besugárzott víz volt, és egy gyönyörű, ugyanolyan csokrot mind a kettőbe beletettek. A besugárzott vízben néhány óra után a virágok lógtak és elpusztultak. A másikban még egy hét múlva is a virágok még virultak. Hát ugye ez a mikróval, tehát csináltak egy ilyen kísérletet, hogy fatüzeléssel forraltak föl vizet, elektromosan forraltak föl vizet, gázzal forraltak föl vizet, illetve mikróval forraltak föl vizet, és megnézték a csíra képességét a magoknak. A mikró gyakorlatilag teljesen fertőtlenít, tehát ott nem csírázott ki egy mag se. Igen. És ma ilyen magtalan ételeket eszünk, és akkor csodálkoznak az emberek, hogy magtalanná válnak. Igen, és sajnos, hát Franciaországból több levelezőm jelezte, akik ilyen szállásokat turistáknak föntartanak, és elhelyezték a teljes őrendszert, vagyis a teljes esővíz hasznosítását, igen. És akkor jönnek a francia szakemberek, és azt mondják, na, most elemezzük, és ha van egyetlen egy fekáliás baktérium benne, akkor ez már nem felel meg a szabványok, ez rossz, és akkor arra késztetik, arra kényszerítik, hogy ultraibolya sugarakkal sugározza be. Hát azt ki is lehet kapcsolni, szóval most már szerintem eljött az idő arra, hogy kijátsszuk a hatóságokat, mert a hatóságok ellenünk vannak, ha a saját kutyáink harabdálnak, akkor itt van az ideje a nemesedésnek. Úgyhogy ez szerintem tehát a szürke víz egy nagyon fontos erőforrás. Itt hivatkoztál a telesőrendszerre, azért mondjuk már el, hogy puding próbálja, hogy megeszik, tehát mindent ki kéne próbálni, tehát rakjanak ki egy laborba szürkevíz mintát, próbálják ki maguk, hogy igaz amit beszélünk. A teljes rendszer az pedig fenn van a honlapodon, és azt légy szíves, mondd el a pontos. A pontos címe www.eautarcie. Na, akkor én mondok egy egyszerűbbet, tehát a Google-ba be kell írni, hogy Ország József, illetve vízönellátó, meg majd a Zolit meg fogjuk kérni, aki ezt az egész műsort felveszi, hogy valamilyen módon vigyessze oda majd a végére ennek a honlapnak a címét, mert ez nagyon fontos. Tehát ott olyan minták vannak, ami alapján bárki otthon megcsinálhatja a saját vízgyűjtő rendszerét, függetlenedve ugye a vízművektől, függetlenedve az egészségtelen klóros víztől, amivel tulajdonképpen babákat se szabadna fürdetni, hiszen bőrön keresztül minden sokkal gyorsabban felszívódik, mint az emésztőrendszeren keresztül. Tehát csinálja meg mindenki ezeket a dolgokat, méretezett, tervrajzos dolgok vannak, ott érdemes ezt megnézni. Hát bárki felveszi velem a kapcsolatot, az e-mail címem ezen a honlapon, hát velünk kapcsolat, azt arra kell rákattintani, és ott megvan. Annak elküldöm azt hiszem, ez öngól volt, mert olyan Emil zúdulatot fogsz kapni, mire hazaérsz, hogy... Hát az még mindig van. Az még most is hát 30-40 jön naponta, amire válaszolnom kell, úgyhogy az időmet hát nagy részt azzal töltöm. Tehát ez talán ezt én a hivatásomnak tekintem. Na nézzük tovább a vízgazdát. Hát az 5. alapelv
hogy kezelt vagy kezeletlen szennyvizek élővizekbe való kiöntését minden eszközzel kerülni kell. Tehát a szürkevíz kezelés... Ez még egyszer, mert ez olyan fontos, tehát nagyon hiába kezelik, hiába tisztítják, hiába UV-zik, nem szabad élővizekbe semmit. Az élővíz az egy zárt, önműködő rendszer, abban nem szabad semmiféle ilyen szutymákat beleönteni. Jó, remélem, hogy azért vízügyesek is hallgatni fogják, meg látni fogják ezt a műsort. Tehát és gyakorlatilag nincs egyetlen víztisztító állomás, ami nem élővízbe öntik ki a tisztított vizet. És például egy víztisztító állomáson néhány órát, legfeljebb 20 órát, de az már maximum tölt a tisztított víz. Ez alatt, az idő alatt a gyógyszermaradékok és a felületi feszültség csökkentő anyagok, vagyis a szappanok, mosószerek nem épülnek le. És ezek benne vannak a tisztított vízben. És az tehát a vízi élővilág nagyon érzékeny, a legkisebb szennyezésre is. És tehát ezt el kellene kerülni. Tehát ugyanazt a vízt, és pontosan ez a kísérleteket végeztünk, méghozzá szürke vízzel úgy, hogy különböző talajmintákat vettünk, és azokon szürke vizet öntöttünk rá, minden kezelés, előzetes kezelés nélkül, és néhány centiméter, akármilyen talajon áthaladva, kristálytiszta víz jött ki, amiben a felületi feszültségű anyagokat is a talaj visszatartotta. És tudjuk is, hogy pontosan miért, de ezzel messze mennék, vagy tudományosan megmagyaráznám. Tehát a talajnak a tisztító képessége elképesztő. Hát mert erre való. Hát erre való, igen. Egyetlen egy, amit a talaj nem tud tisztítani, amikor a fekáliát megtisztították, és nitráttá alakították át, a nitrátionok egy idő után a talajon a vízbázisokat elérik. Mert nagyon picik. Igen, hát ennyi az egész. És jelen pillanatban talajterhelési adót szednek. Ez a füstadó helyett. Enyhén szólva, ez még tudományosan is, a mai tudomány állapota szerint is egy teljes esztelenség. Tehát ez sajnos így van. Tehát fel kell használni a talaj ingyenes tisztító képességét. Itt csupán erről van szó, de nem fekáliás vizekbe. Ugye a második alaptételben mondtuk, hogy a fekáliás vizeket nem szabad talajba se beszivárogtatni. És akkor már is, hogy úgy mondjam, az 5 alapelv megvan, és ezzel az 5 alapelvvel, most van egy 6. is, de az nem a szennyvízre vonatkozik, az 5 alapelvvel tulajdonképpen nagyon le tudjuk egyszerűsíteni a törvényeket is, a szennyvízkezelési törvényeket. Egy ilyen szennyvízkezelési törvény tulajdonképpen csak egy törvénycikket tartalmaz. Mégpedig az, hogy bármilyen rendszert használni lehet szennyvízkezelésre, de csak akkor, ha ennek az 5 alaptételnek megfelel. És hogyha megvizsgáljuk a jelenlegi szennyvízkezelő rendszereket, szennyvíz tisztító rendszereket, egyetlen rendszer, beleértve az úgynevezett természetközeli rendszereket, nem felel meg. De ha megvizsgálunk egy paraszti kultúrát, ahol budi volt, ugyebár a budira kukoricacsutkát, egyéb cellulózos anyagokat raktak, ugye megfelel a fekete vízkezelésnek, vagyis a fekália kezelésnek a te rendszeredbe, hogyha megnézzük azt, hogy egyszer a laborból kiöntötték a mosogatóvizet a talajra. Vagy a paprika tövéleg, a parancsot szóval ez döbbenetes. Na most ez a 3 szemgesztenye esete. Érted? Tehát a természet kialakít ingyen, jól működő, nekünk szóló rendszereket, ugye? Mi ezeket letöröljük, rendeletet hozunk, hogy bármit csinálsz, csak észszerű dolgokat nem, majd a saját hülye, túlbonyolított, méregdrága rendszereinkkel szervezzük újra az életünket. És csodálkozunk, hogy a benszülöttek ugye 1,5 órát dolgoznak egy nap, mi meg 15 órát. Igen, és boldogabbak. És ők boldogak egyfolytában, mi meg boldogtalanok. Szóval itt azért kéne ez az egész rendszer szintű szemléletváltás, ez a paradigmaváltás, amit most már mindenütt mondanak, ez a fenntartható fejlődést meg fogja átvenni a lózung
tartalmát. Most azért szeretném megjegyezni azt, hogy amit így beszélünk, az nem jelenti azt, hogy a bushmanoknak a szintjére akarjuk, hogy persze a közönséget levigyük egyáltalán. Amint ismétlem, a vízgazdálkodás területén, amikor ezt az új rendszert bevezetjük, a kényelem megmarad. Olyannyira megmarad, hogy még a vízöblítés városban, ahol másként nem tehet a 10. emeleten, vízöblítéses WC-t is lehet használni. Majd meglátjuk a későbbiekben, hogy hogyan. Tehát tulajdonképpen a vízhez kötött használat nem változik, egy valami változik, ebben a rendszerben a vízzel nem kell takarékoskodni, mert van. Van, és nem tűnik el, nem vész el, nem lesz belőle szennyvíz, nem lesz belőle terhelés, tehát ez tovább megy. Hát mint ahogy így működik a természet, ugye? Hát ugyanez tehát van. Növeljük a komfortot. Így van. Erről van szó. Most végül jön a 6. alapelv. Most a 6. alapelv az ivóvízellátásra vonatkozik, egy nagyon kézenfekvő alapelv, méghozzá, amit így lehet megfogalmazni, hogy nagyon rövid mondat, de azt meg kell azért magyarázni, hogy a víz minőségét a felhasználás igényeihez kell igazítani. Most természetesen régebben, amikor jó minőségű ivóvíz állt az összes kútba, az összes minden rendelkezésre, még nem jött a korszerű mezőgazdaság, hát addig mindenre ugyanazt a vizet lehetett használni, nem volt, kihúzták a kútból és használták. Itták, mosakodtak, fürödtek, nevele. Ma már ez nem így van. Tehát itt a valóságot tudomásul kell venni, tehát a vízbázisaink egyre jobban szennyezettek. Tehát akármit is mondanak a szakemberek, hogy a vízbázisokat védik, az nem igaz. Elég elmenni az Atlanti-óceánnak a strandjaira, vagy az Északi-tengernek a strandjaira, akkor algásodtak el ezek a strandok, tehát a tengeri strandok, a tengerparti homok, minden, amikor a szennyvizet elkezdték tisztítani. Tehát a szennyvíztisztítást Nyugat-Európában a 90-es évek elején kezdték el, addig nem volt alga ezeken a strandokon. Lassan az algák megjelentek, tehát ugye a tisztított víz ugyanis még elegendő nitrátot és foszfátot tartalmaz ahhoz, és más elemeket is, hogy az algákat táplálják, és a természet próbálja ezeket valahogy megemészteni, és hát ezek az algák ott a tengerparton összegyűlnek, és borzalmas bűzt. Hát nem kell messze menni, ugye ez az eutrofizáció, ami gyakorlatilag a Keszthelyi öbölt, ugye a Balatonnál kanárissá tette, hát tehát ott is, amíg ezt nem oldották meg, hogy vigyék el a szennyvizet a Balaton körülről, addig ugyanez volt. Hát a természet védekezik, hát hogy védekezik? Algákkal lebontja. Tehát tulajdonképpen a Balaton körül meg kellene szüntetni az összes szennyvíztisztító állomást. Gyakorlatilag nem folynak a Balatonba, tehát tisztítottan se folynak a Balatonba szennyvizek. Tehát azért arra már vigyáznak. Akkor ebben igen, erre azért nem vigyáznak. Elég pofon volt az, hogy majdnem elvesztettük a Balatont. Nem szabad elfejteni, hogy a tisztított víz nitrátos. És a nitrát pedig az altalajon, tehát igen, lejut a vízbázisokba. A földárján keresztül a Balatonba sajnos eljut, és ezt látjuk is. Tehát mást kell csinálni. Most az a helyzet, hogy a vízminőségét a jelen pillanatban hát azzal kell élni, ami van. Tehát vízbázisaink olyanok, amilyenek. Most ami nem jelenti azt, hogy drága, igen, drága berendezésekkel a különböző dolgokat, mint a különböző nem kívánatos elemeket, mint a nitrát, vagy az arzén, azért kivonjuk az nagyon drága megoldások, nagyon drága megoldások. Ugyanis... És utána kocsit mosunk vele, szóval ez háborít föl, hogy ilyeneket csinálnak közpénzekből, és irdatlan pénzeket. Azért mondom, hogy ez egy teljesen esztelen dolog, ugyanis egy embernek naponta legfeljebb 5 liter ivóvízre van szükség. Ivásra és az ételeinek a megfőzésére. Ez az 5 liter, ez egy maximum. Ami azt jelenti,
hogy ha már vezetékes vizet akarunk, ami egy bizonyos kényelmet biztosít, az egyáltalán nem vagyok ellene, azt hiszem te sem. Tehát ez van, ez egy előrelépés volt, a mosógép is egy előrelépés volt az asszonyoknak a munkájára. Hát nézd, Jóska, azért ezekkel az előrelépésekkel vigyázni kell. Tehát amikor a nő mosta a patákba a ruháját, akkor a belsejét mosta ki, ugye? Tehát analógiás mágia. Amikor a férfi a ganajt rakta ki az istálóból, magába rakta ki a ganajt, és nem is ez a poén, hanem az, hogy minden marha kényelmes az életünkbe, és utána lemegyünk a pincébe szobabiciklizni. Szóval ez az őrület. Tehát szóval már, amit elvesztünk, vagy amit nyerünk a réven, elveszünk a vámon. Tehát nincs ilyen, tehát ez a kényelem, őrület, amit majd csinálnak az emberek, ez sehova nem vezet. Ez egyhez vezet a csípő ízület kopáshoz, majd a cseréhez. Tehát csak azt hiszem, ez már hosszabb távon fog jelentkezni, ahogy mondod. A jelen pillanatban, hogyha azt mondod a lakosság 99,5%-ának, hogy ne használjon vezetékes vizet, azt hiszem, hogy ezt nem fogják hallani. Tehát vezetékes víz van. Na most a vezetékes víz egyre drágábbá válik, és az a drága vezetékes víz, hát olyan minőségű, ami az egészségre hosszú távon bizonyítottan káros. Erről még külön előadást lehetne, külön beszélgetést folytathatunk majd erről a témakörről is. Tehát ebből a vízből, tehát nagyon olcsó, csak nagyon olcsón tisztított vizet lehetne hálózaton szétosztani, amit én ártalmatlan minőségű víznek neveznék. Miért ártalmatlan? Ugyanis, hogyha egy olyan kútból kihúzott vizet iszom, amelyikben valamivel több nitrát van, vagy arzén, attól én nem halok meg. Hát egy kis mennyiség. Csak azért is, mert 1000 évek óta isszák ezeket az arzénos vizeket. Az Alföldön is 30 nemzedék óta isszák az arzénes vizet, és nem voltak betegebbek, mint a többiek. Az EU nem jött meg, addig egész egészségesek voltak. Tulajdonképpen, de hogyha minden áron valóban már tudjuk, hogy mi az éltető víz, akkor egy nagyon olcsó fordított ozmózis segítségével, városokról beszélek, városban, tehát lakásokban, éltető minőségű vizet tudunk előállítani. Tehát ennek az önköltségi ára 1 forint literenként. Igen, na itt van a baj, Jóska. Tehát amíg 100 forintért literenként adnak ásványvizet cégek, meg egyebek, addig ellenérdekeltek ebbe az egészbe, hogy ez elterjedjen. Jó, de hát hogyha az ember, az a családapa, aki a családnak a vagyonával jól tud gazdálkodni, az nem ásványvizet vesz, hanem vesz 18 000 forint plusz áfáért egy ozmózis berendezést, amit különben nem ivóvíz előrátására árulnak, hanem akvárium töltése, hogy a érzékeny trópusi halak el ne pusztuljanak az akváriumba, de ez olyan minőségű vizet szolgáltat, aminek a minősége csak a legfinomabb ásványi vizekéhez hasonlítható, de 1 forintos önköltségi áron. És ezek nagyon megbízható készülékek, és könnyen, egy vízvezeték szerelő egy fél óra alatt azt elhelyezi, és már is lehet használni. Igen, és hát ugye ennek a célja csak az a napi pár liter víznek az előállítása, tehát ez nem fürdővizet csinál, nem. Ez csak az ivóvíz, illetve a főzővíz. Azt mondanám, hogy a kisbabát ebbe kell azért fürdetni, tehát nem klórral fertőtlenített vízben. Vagy esővízbe. Tessék? Vagy esővízbe. Vagy esővízbe, de a 8. emeleten a panelházban nincs esővíz, tehát ott egy családanya, egy gondos családanya nem fürdeti a kisbabáját a csapvízbe, a klórozott csapvízbe. Mert akkor csodálkozni fog, hogy annak ellenére, hogy rendszeresen viszi az orvoshoz, minden a legfinomabb dolgokat kap, tápanyagokat, minden, és állandóan folyik az óra, köhög, mumszot kap, és torokgyulladást, és így tovább. Az orvosok sem értik. Azért említsük már meg, hogy végül is, ha jól kiszellőzteti ezt a vizet, akkor azért klórnak nem. Tehát van egy információ benne.
Úgyhogy hát valamit használt, szóval az tény. Tehát, mert legalább egy ilyen akváriumi szellőztetővel, hogyha átbuborékoltatja az fél óráig. Már valamit klórszövét használ, kiszedi. vagy kiteszi a napfényre, az is, ugye a klór fényérzékeny anyag. Ezt csinálják ösztönösen nők, hiszen azt a vizet, amivel a virágokat locsolják, azt általában így kiteszik a napra a klóros vizet. Tehát gondolja, hogy a virágnak jó, és ugye a gyerekének. Vannak olcsó megoldások is, de hogyha már ivásra és akkor az ételek megfőzésére ott van ez a készülék 150 liter vizet képes termelni naponta. Tehát bőven van víz a kisbaba fürdetésére is. Így van. Tehát, hogyha egy anya félti a kisbabáját, akkor ebbe a vízbe fürdeti. Ennyi az egész. És most úgy mellékesen megjegyezve, szépségápolásra ez a víz való. A legjobb az esővíz, de mondjuk esővíz hiányában ez. Jóska, itt az esővízzel kapcsolatban mindenki kérdezi, hogy tehát ugye te esővíz gyűjtő rendszereket is fönn vannak a honlapodon, és egy csomóan kérdezték tőlem, hogy mi van a chemtrail-lel, tehát amikor permetezik ugye ezeket a mérgeket a nyakunkban, meg mi van a szennyezésekkel, a szennyezőanyagokkal. Most ezek a chemtrailekről, ez egy nagyon nehéz probléma. Megint ugye tudósok, politikusok döntöttek a fejünk fölött, de azért most már ugye... Sokan tagadják, tehát általában most tagadják. Már nem nagyon tagadják, most, hogy Indiába leszállítottak egy ilyen chemtrail gépet, elkobozták a gépet, letartóztatták a személyzetét, szóval ezt már nem lehet tagadni. Most már azt kell akkor megvizsgálni, hogy mit permeteznek. Ezek után jobban tudnék válaszolni. Hát valami alumínium vegyületeket, illetve már nem is tudom melyik a másik, az is valami könnyű fém. Akkor ha csak erről van szó, nem tudom, nem vagyok. Tehát valami könnyű fém vegyület, tehát nem magában. Értem. Na most ezeket a vegyületeket az esővízből a fordított ozmózis kivonja. Az igen, csak sima ülepítés ezt nem vonja ki szerinted? Nem, sajnos. Mert azért az agyakképződés során ez le fog menni. Agyagon keresztül átszivárogtatod, igen. Akkor talán igen. Akkor sem biztos, hogy a alumínium-ionok megkötődnek, de végül van egy telítettség. Tehát szerintem sokkal olcsóbb és egyszerűbb egy fordított ozmózis, és utána olyan köcsökbe, tehát ilyen cserépköcsökbe tárolni a vizet, aminek a felszíni elektromos töltései a víznek a szerkezetét feljavítják, tehát élővé teszik. Azért egy páran nem tudnak reverzozmózis készüléket csatlakoztatni, mert tanyánél is oda nyomás kell, elég nagy nyomás kell. Ja, tehát nekik kéne valami megoldás, hát én is a csepegtetőköveket szoktam mondani. A csepegtetőkövek azok valóban egy megoldás, úgy van. Felületen meg azzal a kémiai összetétellel azért meg kell, hogy fogják. Igen, tehát nyilvánvaló. Most van, aki azt mondaná, hogy a legkorszerűbb napelemek olcsón tudnak elektromos energiát előállítani, amit esetleg tanyán is lehet használni, és legalább arra a kis teljesítményű szivattyúra, amely ezt az napi 5 liter vizet megtermeli. Nem a teljesítménnyel van baj, az nyomással van baj, tehát az több atmoszféra kell, hogy egy ilyen ezek kis teljesítményű motorok. Ezek kis teljesítményű motorok. Tehát ezt árulják magával az fordított ozmózis készülékkel is. Tehát, hogyha van hálózati áram, akkor az 5 liter vizet, egy családnak mondjuk 20 liter vizet, körülbelül olyan 20-30 perc alatt ez a készülék megtermeli. Tehát viszonylag kis energiabefektetése lehetséges ez is. Most a csepegtetőköveket szerintem érdemes lenne kísérletesen és gyártani. Egy párat csináltunk, egy pár ember használja, és hát azért ez valaha, tehát én a Duna-deltán egy olyat fotóztam, ami magasabb volt, egy ember nagyságú, tehát egy ekkora kivált mészkőtömb, ugye, és egy iskolát látott el ott ivóvízzel a Dunából közvetlenül. Beleöntötték egy vödörre, átszűrődött meg. A Duna vizét, igen. Jó, szóval vannak tehát egyszerű megoldások. Tehát ez a 6 alapelv tulajdonképpen, és
most befejezésül a talepelben ez első nagyon érdekes dolog, hogy egyetlen jelenleg javasolt vízkezelési elvárás ezeket nem elégíti ki. És még azt mondanám, hogy a víztisztítást, mint technológiát el kellene felejteni. Tehát egy hibás tudásra alapozott hibás gyakorlat mérgezi az életünket. Jó, akkor most kicsit nézzük meg a gyógyítás részét. Gyógyítás részét ugyanennek. Tehát nézzük meg ott ezt a 6 alapelvet, és nézzük meg, hogy mit okoznak. Tehát az első, az talán én azt tartom a legfontosabbnak, hogy ok-okozat. Az okot gyógyítja az ember, vagy az okozatot. Tehát ma az okozatot gyógyítjuk mindenbe. Tehát van egy ok, veszélybe a motor, mert mondjuk nincs benne olajnyomás. Kigyullad egy lámpa. Ez a lámpa az okozat, amit a motor tönkremenetel előtti állapota hoz létre. Most ezzel a lámpával foglalkozunk, ezt leokoplaszttal szépen leragasszuk, és a beteg tünetmentesen távozott. Tehát, hogyha lázad van, akkor lecsillapítod, ha magas a vérnyomásod, lecsillapítod, ha hánysz, akkor hányást csillapítod, ha fosol, akkor a fosást csillapítod, tehát, és már is áttértünk arra az alapelvre, hogy kifelé vagy befelé. Tehát régen mindent kifelé toltak a szervezetből. Tehát ami nem a szervezetbe való, az menjen kifelé, elvezették. Tehát a lázt ugye hagyták elég magas állapotig. Miért? Azért már lázzal védekezik a szervezet, ezzel égeti el a kórokozókat. Ezt lecsökkentem, abból a 2 napos, 3 napos megfázásból lesz egy 3 hetes, mint ma. Tehát itt van az első alapelv, ez a kifelé vagy befelé. Engedem kimenni a szervezetbe a dolgokat, vagy visszaszorítom. Tehát ma az orvostudomány mindenben ezt a visszaszorítást csinálja. Tehát ez az alleopátia, ez ugye arról szól, hogy valami ellen küzdesz, és ezt megpróbálod visszatolni. Na most az okokozat az megint egy ilyen dolog, hogy az okát ma egyszerűen nem érinti az orvostudomány a dolgoknak. Tehát mindennek van egy érzelmi oka, egy lelki oka, ezzel egyáltalán nem foglalkoznak. Tehát csak azzal a tünettel, és az a baj, hogy a tünetet elnyomod, előjön egy másik, sokkal erősebb tünet. Tehát egy sokkal erősebb jelzés. Egy nagyon kis dolgot szeretném megjegyezni. Én azt mondom, hogy legalábbis én így látom a dolgokat. A jelenlegi orvostudomány betegségeket gyógyít. Régen betegeket gyógyítottak. Igen, egyébként ezt azért mondják orvosok is, tehát hogy nekik nem, tehát az a lényeg, hogy pácienseket gyűjtsenek, tehát visszajáró lelkeket, ugye hát meg kell nézni ezeket a nagy gyógyító centrumainkat, mit tudom én, elmegy az ember hévízre, elmegy az ember hajdúszoboszra, nem az a lényeg, hogy meggyógyuljon a beteg. Üzlet. Az a lényeg, hogy visszajárjon, azt jövőre is hozza vissza ugye ezt a nyavajáját. És a pénzét. És a pénzét természetesen, mert minden erről szól. Tehát az okhoz csak a legmodernebb dolgok jutnak el, tehát amiket mostában kezdenek felfedezni, hol? Természeti népeknél. Tehát ugye mit olyan, a Hellinger-féle családterápia, stb. Tehát azért most már jönnek ezek elő. Tehát voltak kifelé vagy befelé toljam a betegségek, volt az okokozat, még egy van, ez az azonos vagy ellentétes. Tehát ma mindent ellentétével gyógyítok, ugye? Ellentétével gyógyítok, minden méregre az ellenmérge, stb. Régen mindig azonosságokban. Kutyaharapás szőrével, így van. Tehát ezért hatékony például a homeopátia, mert az pontosan az azonos dolgokon gyógyít. De hát most mondok ilyen trivialitásokat, hogy az ember tökével van baj, akkor ilyen tökmagolajat kell, vagy régen ugye ették a pirított tökmagot, meg egyébként. Tehát gyönyörűen látszik ez a népi gyógyászatban, ez a vonulat, ez a azonossal. Most van még egy érdekes dolog. Régen minden természetes dolgokkal gyógyítottak, és általában élő dolgokkal. Tehát nagyon ritka volt tehát mit tudom én, kőrisbogár páncéljától kezdve a gyógynövényeken át. Tehát egyszerűen élettelen anyagot gyakorlatilag nem használtak. Tulajdonképpen egyet használtak, a petróleumot. De semmi más gyógyítóanyagot nem használtak, ami nem élő anyagból készült. Ma mindent élettelenből csinálunk. Tehát a kemikáliáink, a vackaink, a mérgeink, az mind-mind. Tehát ez is egy
a természetes, illetve a mesterséges. És ezt kevesen tudják, de ugye a szervezet az csak a szerves dolgokat ismeri fel teljes értékűen. Tehát csak azt tudja beépíteni. Tehát hiába adnak ilyen multivitaminokat A-tól Z-ig, azt az ember úgy szarja ki A-tól Z-ig, ahogy bevette. Ezzel kapcsolatban szeretném megjegyezni, hogy tulajdonképpen a jelenlegi orvostudomány egy bizonyos része legalábbis nagyon rávedette magát a különböző gyógynövényekre. Igen. És ezekből kivonatokat készítenek Meg laboratóriumban, széttörik, és akkor igen. ebből egy kis kapszulát csinálnak, vagy tablettát, amit be kell venni, vagy cseppeket. És próbálják levédeni. És nagy méregdrágán árulják, és hát nem nagy hatékony. részt hatástalanok, mert tulajdonképpen azt a növényt kell vagy tea formájában, vagy más formában elfogyasztani. Hát élethez minél közelibb formában. Tehát, hogyha ott van élőben a kertedben, akkor nyersen edd meg. Így van. Ez egy csodálatos dolog egyébként, és biztos, hogy ez lesz a jövő gyógyászata és gyógyítása. Mindenesetre ezt csak azért mondom, mert irdatlan mennyiségű pénz kidobásától szabadulunk meg, hogyha ezeket a mindenféle kiegészítőket, amik nem szerves, egyszerűen nem érdemes enni. Na aztán tulajdonképpen, tehát eddig 4 okot vettünk, az 5. ok, én ezt tartom egy kulcsnak, egy gondolkodásbeli dolog, és ez már nagyon durván hibás. Tehát ma valahol az orvostudomány azt mondja, hogy az ember egy rendkívül bonyolult, épp hogy ki nem mondja, hogy gépezet, de ilyen mindenféle körülíró szóval végül is azt mondja, egy olyan szerkezet, amin időnként elkopnak alkatrészek, időnként elállítódnak, tehát állandóan valahogy tuningolni, mint a masinista, hogy mindig kell valamit piszkálni a gőzmozdonyon. Na most ez viszont életveszélyes. Ez már direktbe öl meg embereket. Tehát amikor arról van szó, ugye, hogy emeli a szervezet, ugye, hogy sűrűsödik a vér, emeli öregkorra a szervezet a vérnyomását, ezt lecsökkentem, ugye abban a pillanatban megépült, mint amikor egy folyó kimegy az Alföldre, elkezdi lerakni a szigeteket. Tehát elkezdi a hordaikát lerakni, tehát ugye ez fog történni, onnantól már tényleg gondok lesznek, mert onnantól már hajlamosak leszünk vérrögösödésre, onnantól már zsírlerakódásaink lesznek, koleszterin lerakódás, ásványi lerakódások, tehát ez egy iszonyú játék, és ez bizony már halálba vezet. És ugyanez van, amikor elmondják nekünk, hogy hát szegény Józsi bácsinak elkopott 40 évesen a csípőizülete, ugye? Tehát elkopott, tehát ez egy őrület, ez egy gép, ugye? Tehát mindenben ez a szemlélet van, és megint miért hisszük azt, hogy gép? Mert nem veszük észre az életnek a lényegét, hogy az élet az egy öngyógyító, önjavító, mindent rendbe rak magától. Tehát azt a csípőizületet, ha használjuk, az soha nem fog elkopni. Ha nem használjuk, akkor nem elkopik, hanem amit nem használ a természet, azt leépíti. Így van. Tehát ez egy elképesztő szemléletbeli gond, és hát emiatt tartunk itt, ahol tartunk. Szóval, és az életről, ha az ember bízna ennyire az alkotójába, a teremtőjébe, hogy azért nem összedrótozta ezt a bőrkabátot, ez nagyon pontosan, teljesen a céljának megfelelően rendben, tehát készült. Tehát csak akkor bomlik le, ha nem a céljának megfelelően használom. Igen. Tehát tulajdonképpen minden betegség erről szól, hogy ennek a bőrkabátnak az lenne a dolga, hogy mozogjon, az lenne, hogy összebújjon, hogy szeressen, stb. Ha nem erre használom, hanem arra, hogy ülök a valagamon, nyomkodom a billentyűket, és közben gyűlölködök, akkor egyszerűen le fogja bontani. És ennyit kéne észrevegyenek az emberek, tehát ennyire hívás. És akkor tulajdonképpen most jönne az utolsó, ez a 6. tézis, ahol a legnagyobb gubanc van. Ma már volt itt szó Pasteurről, volt itt szó a városokról, a vírusról. Minden természeti nép azt mondta, hogy minden a testvérem, minden a rokonom. Igaz? Az indiánoktól kezdve minden nép azt mondta, hogy minden a testvérem. És hogy lett ebből egy olyan szemlélet, hogy minden az ellenségem. Érted? Itt van a kulcs, hogy minden értem van a teremtésben, vagy minden ellenem van a teremtésben. És szépen lépcsőről lépcsőre, kezdve a 40 éves sivatagi vándorlással, folytatva a középkorral,
a pasztőrrel, a mit tudom én mivel, egyre inkább abba az irányba tolta az embereket, hogy minden ellened van, védekezz, ellened van a baktérium, ellened van a vírus, ellened van a kullancs, ellened van a parlagfű, ellened van a szomszédod, ellened van a másik nemzetbeli, stb. És itt van az alapgond. És tulajdonképpen végignézve a te rendszeredet, pontosan ugye erről szól minden, hogy az életet szolgálod, a halált szolgálod. Az együttműködést szolgálod a többi élőlénnyel, vagy az elszigetelődést, a rákosodást. És ezért szerettem volna ezekről a dolgokról beszélni veled, hogy lássák az emberek, hogy két teljesen más tudományról van szó. Igen. Talán egy másik alkalommal beszélhetnénk a bioelektronikáról, ami tulajdonképpen úgy néz ki első látásra, minthogyha egy műszeres gyógyítórendszer van, egyáltalán nem erről van szó. Itt csupán egy elektrokémiai felismerésről, ami tulajdonképpen azokra a következtetésekre jut, amire a hagyományos gyógyítás Tehát azért is. akkor említsük meg utoljára, hogy ezeket a bioelektronikai fegyvereket, nagyágyúkat, gyógyszereket, tehát van. Hát, tehát ezek a szikkasztott kenyér. Tehát szikkasztott, de szikkasztott kovásszal készített és barna lisztből készített kenyér. Tehát ez, amikor kissé megszikkad, akkor olyan enzimek alakulnak ki benne, amelyek a rákot megelőzik. De például ugye ilyen bioelektronikai fegyver, mondjuk a káposztalé, ugye a savanyított káposztalé. És ezek óriási, drága, bonyolult, csak gyógyszergyárakba gyártható. Na pár ilyennel az ember helyre de nem besugárzott káposztalé, és nem vegyszerekkel tartósított káposzta. Nem csak káposztalé, a maga a savanyított káposzta. Én például októbertől áprilisig minden nap egy tányér savanyított káposztát reggelire megeszem, éjgyomorra, és öntök rá egy kis tök magolajat. Hány éves fontos. Is vagy? Hát 76 éves vagyok, igen. Na, Isten éltessen. Tehát a végére a beszélgetésnek visszatértünk a kiindulási pontjára, a 3 szemgesztenyére. Tehát gyakorlatilag az van, hogy amit ma méregdrágán életünket, vérünket, gyerekeink jövőjét, a környezetünket felélve odadobjuk a multik, a politikusok, a mindenféle szélhámosnak a kezébe, az gyakorlatilag a természet ingyen odaadja nekünk. Tehát a mi ingyen javainkat lopkodják el emberek, és helyette bonyolult, drága rendszereket adnak. Tehát én azt kívánom minden kedves nézőnknek, hogy nem esedjen. Tehát kezdjenek el nemet mondani ennek a világnak a csábításaira, a kényelemre, a luxusra, a másokon való átgázolásra, és a felélésére az életnek. És mindenki döntse el, hogy az életet vagy a halált szolgálja, mert egyszerűen nem lehet két urat szolgálni. És a szeretetet előtérbe helyezni. Így legyen. Köszönöm, Jóska, a beszélgetést.